Várják a leendő első osztályos diákokat a Csornai Katolikus Iskolában. Hermann Antal igazgató elmondta, korszerű körülmények között tanulhatják az írás, az olvasás, a matematika és az idegen nyelvek alapjait a kisdiákok. Hát a Rákóczi iskolát azért ajánlom, mert jó iskola, röviden. Kicsit bővebben, tudásban, emberségben, hitben, magyarságban és jó kertben gazdag iskola. Én a mosolypedagógiának igen nagy híve vagyok. Ez nagy egyszerűen azt jelenti, hogy mosolygunk, nevetünk a tanítási órákon, vagy amikor találkozom a gyerekekkel a folyosón, az udvaron, vagy akár a városban, egymásra mosolygunk. És szerintem ez a legjobb üzenet egymásnak. Hogy mit jelent ez az öt fontos jellemzője az iskolának? Tudás. Biztos alapképzettséget adunk, felkészítjük a gyerekeket a középfokú továbbtanulásra. Például a középfokú írásbeli felvételi vizsga dolgozat eredményeink nagyon jók lettek, 5 ponttal jobb, mint az országos átlag, mind magyarból, mind matematikából. Ezen kívül már első évfolyamtól tanítunk németet és angolt, és azt tervezzük, hogy szeptembertől az emelt szintű nyelvoktatást bevezetjük a felső tagozaton. Szívügyünk a sakk, 3.-5. évfolyamon már órarendben van beillesztve, de szeretnénk a teljes alsó tagozatra kiterjeszteni, aztán 6. évfolyamra, és hogyha sikerül, akkor a teljes vertikum be lesz vonva. Az emberség az nagyon egyszerű dolgot jelent, alapértékekre nevelünk, úgy mint igazság, jóság, becsület. Azt szeretnénk, hogyha rendes gyerekek lennének, illetve majd későbbiekben felnőttek a tanítványaink. A hit azt jelenti, hogy hiszünk Istenben. Katolikus iskola lévén a hittan órarendben van 2 órában, de evangélikus és református hittant is tanítunk. Nyilván a szentmisére járás is egy fontos jellemzője a katolikus iskolának. De nyitottak vagyunk azoknak a családoknak a megkeresésére, és szívesen fogadjuk őket, akik még csak úton vannak, vagy keresik Istent, vagy éppen még távol vannak tőle, de elfogadják a mi értékrendünket. A magyarság meg azt jelenti, hogy büszkék vagyunk arra, hogy magyarnak születtünk, és a nemzeti meg helyi emléknapokat például méltó módon megünnepeljük. A jókedv, ahogyan mondtam, nagyon fontos. A tanítási órákon is én nagyon szeretem, hogyha legalább 4-5 percet nettóban nevetünk egy tanítási órán, hanem többet, illetve bármilyen programot szervezünk az iskolában, az is a jó hangulat jegyében telik el. Tehát összefoglalva, a mi értékrendünk az, hogy tudásban és emberségben gazdag, hitvalló, keresztény és öntudatos magyar ember legyünk. A személyi feltételeink nagyon jók, 100%-os a szakos ellátottságunk, nagyon jól képzett, nagy gyakorlatú tanáraink, tanítóink vannak, és mellette nagyon tehetséges pályakezdő kollégáink is. Szívvel, lélekkel dolgoznak, erőn felül is teljesítenek, mindent megtesznek a gyerekekért. A tárgyi feltételeink szintén jók, a belső tereink gyönyörűek, itt, ahol állunk a közösségi terünk, amit mi liturgikus térnek nevezünk, ez egy gyönyörű hely, ugyanígy a folyosóink, a tantermeink fából készült burkolattal vannak ellátva, tavaly májusban, júniusban lettek frissen festve az alsós tantermeink mind, illetve jól felszereltek a tantermeink, tehát minden tanteremben van interaktív tábla, például 7 tanteremben a legkorszerűbb érintőképernyős tábláink vannak. Ezen kívül a külső homlokzat felújítását tervezzük, hogy az is nagyon szép legyen, vagy most a nyáron készül el, de egy tegnapi információ, hogy lehet, hogy átcsúszik a következő nyáron, mert egy energetikai projektbe is belekerültünk, úgyhogy összevonják a kettőt, illetve tetőtérbeépítés is elkezdődött, a felmérések lezajlottak, úgyhogy külső homlokzat, tetőtérbeépítés, hogy legyenek tantermeink a földszinten, tudunk elsősorban fönt, ugye irodák meg fejlesztőhelyiségek
informatika terem meg könyvtár lesz. A három első osztályt tervezünk, 18-20 fős létszámokkal, mert úgy gondoljuk, meg biztosak is vagyunk benne, hogy ez az a létszám, ami szakmai és pedagógiai szempontból is a legjobb, legideálisabb a gyermekek és a pedagógusok szempontjából is. Három elsős tanítót megnevezem, Balicsné Nagy Gabriella Gabi néni, Csíkné Kovács Szilvia Szilvi néni, és Csordás Eszter Eszti néni. Mindegyikük nagyon jól képzett, nagy gyakorlattal rendelkezik, szívvel, lélekkel nevelik és tanítják a gyermekeket, úgyhogy jó szívvel ajánlom a szülők figyelmébe őket, a gyermekeik jó kezekbe kerülnek. Igazgató úr már néhány részletet elárult a beiratásra kapcsolatba, de mivel veszélyhelyzet van, pandémia, mit tehetnek a szülők, akik Rákóczyba szeretnék iratni a gyermekeiket? Hagyományos beiskolázási programjainkat az idei tanévben a kialakult helyzet miatt nem tudjuk megvalósítani. A nagycsoportos óvodásokat és szüleiket az iskola épületében nem fogadhatjuk. Ezért rövid összeállításokat készítünk iskolánk életéről, hogy a szülőknek bepillantást nyújtsunk a mindennapjainkba, nevelő-oktató munkánkba. Ezeket az összeállításokat honlapunkon folyamatosan közzétesszük, kérem kövessék ezt. Gyakorlatilag hogy zajlik a beiratás? Mit kell tudni erről? A járványhelyzetnek megfelelően valószínűleg elektronikusan fog történni. Időpontja egyelőre április 15-16-a, de valószínűleg, hogy ez módosulni fog. Természetesen mi is alkalmazkodunk az oktatási hivatal által megjelölt időponthoz. Amint ez véglegessé válik, honlapunkon közölni fogjuk. Hogy mi is kell a beiratáshoz? A következő dokumentumokra van szükség. A gyermek születési anyakönyvi kivonata, tajkártyája, lakcímkártyája, illetve a NEC adatlap, amit az okmányirodában tudnak beszerezni, ez a diák igazolvány elkészítéséhez szükséges majd. Ezen kívül az iskolánk honlapjáról letölthető egy adatlap, amin a következőt kérjük. A kisgyermek személyes adatait, ezen alapon kell megjelölni azt, hogy milyen vallású, milyen étkezési ellátást kér majd, van-e valamilyen allergiája, melyik idegen nyelvet választja, illetve ki az a kis baráttárs, akivel egy osztályba szeretne majd kerülni szeptembertől. A beiratással kapcsolatos információkat szintén folyamatosan közzétesszük az intézmény honlapján, illetve Facebook oldalán. Kérem, kövessék ezt, figyeljék ezeket az információkat. Szeretettel várjuk az iskola első évfolyamára gyermekeiket.